Na most az ige, Isten beszéde, az ugye a Bibliában benne van. Most a Biblia az nem egy egyszerű könyv, az Istennek az ereje. Amikor olvasom, akkor hát, az ige maga Isten. Mert az ige a logosz. És a logosz Isten. Isten az ige. Tehát egy vele. És amikor olvasom, vagy olvasod, akkor Isten maga, tehát olyan, mintha Jézust látnád benne, mert Isten gondolatai, meg tudjuk ismerni Isten gondolatait? Meg tudjuk ismerni az igéből. Az igébe Isten lefektette a gondolatait. Megismerhető, abszolút. Csak Istennel időt kell tölteni, tehát ez az egyetlen feltétele, mert máskülönben nem, éjszaka nem töltődik be a fejünkbe, vagy a szívünkbe főleg. Most idefele jövet pont, hogy annyira gazdag, ha csak egyetlen egy igét adott volna Isten, és ez egy ilyen nagy könyvbe lenne, képzeljétek, annak is 100 féle mélysége lenne. Ahányszor olvasol egy igét, az mindig valami újat tud neked adni. Tehát 1000-szer olvashatsz egy igét, és soha nem fogod megunni, mert abból Isten maga az ő erejével, hatalmával, a Szent Szelleme által szól hozzád. Most például engem nagyon megerősített, remélem, hogy nektek is ad valamit. Ugye az Efezus 6-ról tudjuk, hogy az egy ilyen harci fegyvereket leíró rész, és igazából az egyik a 10-es versben írja, hogy itt egy pillanat, hát itt előtte is beszél dolgokról, de itt az ige fogott meg engem, ahol tulajdonképpen Isten ad nekünk egy Pál apostolon keresztül egy kifejezi az akaratát, tehát gyakorlatilag felszólít minket, azt mondja, végül pedig a Károliban az úgy van, hogy végezetre, atyám fiai, legyetek erősek az Úrban, az ő hatalmas erejében. A Szentpál fordításban pedig végül pedig erősödjetek meg az Úrban, és az ő hatalmas, az ő hősi erejében. Na most ez a hősi erő, ez azt jelenti, hogy erőre is többféle kifejezés van a görögben, a görög eredetiben. Itt a teljes kifejezés értelme, Isten háborúban győzelmet aratni képes, vitéz, harci ellenségeit leuralni képes erejének a működése. Munkája által lettünk hívőkké, ugyanez az erő támasztotta fel Krisztust, és ültette Isten jobbjára. Tehát itt, hogy legyünk erősek az Úrban, és az ő hősi, harci erejében, itt tehát ez a harci erő Isten háborúban győzelmet aratni képes, vitéz, harci ellenségeit leuralni képes erejének a működése, munkája által lettünk hívőkké, tehát ez az az erő, amely által mi hívők lettünk, és amely által feltámasztotta a Krisztus. Tehát ez a Szent Szellemnek az ereje. Ez a harci erő. És ez a harci erő, ez megadja nekünk, tehát azt mondja, hogy legyünk erősek. Tehát erősek legyünk ebben a harci erőben. Ez nem a mi erőnk, ugye? Ez rögtön kiderül. Ez Istennek az ereje. Ezáltal az erő által tudunk győztesek lenni az életben, és diadalt aratni minden problémánk felett, ha hitben élünk. Tehát a hit itt azért egy fontos tényező. Mert ezt az igét is, de hát amikor olvasod Istennek az igéjét, akkor ugye Jézus Krisztus szól hozzád, és beszólja Istennek a kijelentését a személyes életedre vonatkozóan. Ezt elfogadhatod, vagy elutasíthatod, de általában az ember azért elfogadja, mert ez egy olyan erő, amit az ember örül neki, és befogadja, és utána ezen meg kell állni.
Na most itt az Efezus 6-ban vannak leírások arra, hogy milyen harci fegyverek, vagy milyen fegyverzete van Istennek. Most ezt nem fogom felsorolni, de az egyik a vége felé, hogy mindenfajta imádsággal imádkozzunk. Most az egyik fajta imádság az a szellem általi imádság. Tehát amikor Szent Szellem keresztséget kaptál, remélhetőleg, ha nem, akkor vegyél, mert így tudsz megállni igazából Krisztusban, akkor ez a nyelveken szólás az egy kapcsolat Istennel. Az én vagy a te szellemed kapcsolódik Isten szelleméhez, és vesz tőle át kijelentéseket. És ezek a kijelentések megérkeznek a szellemedbe, és amikor nyelveken imádkozol, akkor ezek kijönnek, és megvalósítja magát az ige, vagyis Istennek a beszéde. Tehát a szellemedből jön ki a kijelentés, és ezt hívjuk belső vezetésnek. Amikor valami problémában vagy, és egyszer csak jön egy jó ötlet, jön egy jó gondolat, jön egy érzés, jön egy késztetés, valakit fölhívni, valahova elmenni, valamit csinálni, vagy nem csinálni semmit, csak leülni az Úr jelenlétében, és csak vele lenni. Bármi, tehát a te személyedre van szabva abszolút. Úgyhogy a nyelveken imának egy nagyon-nagyon fontos szerepe van az életünkben, mert ezáltal tudjuk átvenni Istentől közvetlenül az ő kijelentését, az ő vezetését. Van, amikor Isten az igéjén keresztül ad nekünk, de nagyon sokszor a belső vezetésen keresztül. Na most, amikor megkapjuk, és most jön itt az imádnak egy speciális formája, az pedig a megvallás. Ugye Jézus, nem tudom, hogy ezt imának lehet-e nevezni, Jézus Krisztus, ami megvallásunk főpapja. Erről is csak röviden. A megvallásunk főpapja. Tehát nem a vallásunk, ahogy a Károliba írva van, hanem a megvallásunk főpapja. A megvallásunk pedig az, már azzal kezdtük, tehát ugye szívvel hiszünk az igazságra, a szánkkal pedig megvalljuk azt az igazságot. Így születünk újjá, így kezdődik a hívő életünk egyáltalán. És amikor a nyelveken imában, vagy a imában értelemmel is, tehát most ugye nincs korlátozva, de a nyelveken ima az nagyon fontos, akkor megérkezik Isten kijelentése, és ezt visszamondjuk Istennek. Kvázi egyetértünk vele. Egyetértünk az ő igéjével. Na most az ő igéje nem csak a Bibliából jön hozzánk erővel, felkent hatalommal, hanem amikor kimondod ezt az igét, amit Isten a szívedbe tett, akkor ugyanezzel az erővel és hatalommal cselekszik az ige. És így szólíthatod elő, ami nincs, ebbe a látható világba, a mennyekből, mint meglevőt, mert ott megvan. Mert a kereszten mindent megszerzett nekünk Krisztus. Mindenünk megvan, mindenünk. De egyrészt tudnunk kell, mert például szokott egy olyan történet szájról szájra járni, vagy olvasni, hogy egy szolgálónak a kis kaibájának a falán ott volt bekeretezve egy irat, és amikor valaki elment meglátogatni élete végén, kérdezte, hogy ez mi, mondta, hogy hát a grófnő, akinél, vagy mit tudom én, a gazdám, akinél szolgáltam, ő hagyta rám, és én bekereteztem, és kiderült, hogy egy végrendelet, amiben egy vagyont hagyott rá. Na most ilyen a Bibliánk, egy vagyon van benne, de ha nem olvassuk, ha nem tudjuk, mi van benne, akkor nem lesz a miénk. Nagy kegyelem kell hozzá. Egyébként az Úr feljebb cselekszik, mint ahogy mi azt el tudnánk képzelni. Tehát a kegyelem az valami óriási. Tehát Isten szerelme végtelen. De ettől függetlenül az ige szükséges. A nyelveken szólás szükséges. Tehát a hívő életünkben ezek alapdolgok, hogy megjelenjen az életünkben a gyógyulás, a szabadulás, a prosperálás. Tehát, hogyha kifizetetlen számláink vannak, akkor előszólítjuk azokat az összegeket rá, amik nincsenek, de ott megvan. Az Úrnál megvan. A gyógyulás ott megvan. Előszólítjuk, és megvan.
és megvan. Ezt én magam is tanúsíthatom, mert hála Isten, itt állok egészségesen, és itt is fogok állni jövőre is, meg még nem tudom, ameddig az Úr vissza nem jön, vagy ameddig el nem hív, haza nem hív. Úgyhogy, mert ő egyszerűen fantasztikus Istenünk, szerelmes Istenünk, az ő szerelmének a tüze égeti ki belőlünk mindazt az akadályt, ami bennünket Istentől elválaszthat.